Sót. Én nem mondod, te elugor. Csak sört. Csak sört. Nagyfehér folyás. Az mi van? Elég perverzül hangzik, nem Gabi? A nagyfehér folyás. Elég beszél. Gábor, most működik, ugye? Most működik. Jó, a fészlampad. Jóra együtt leszünk. Kézlátétre kezeljük. Jó. Jó, a fészlampad. A függőleges kötél az... A dekoráció most már csak egy kontinuálás történt. Az első részekben, hogy felvilágítunk, látjuk a kutakat, hát hogyha valamelyik részsel jelentő ember számára újabb marratokat tudunk megismerni. Nem így sikerült, kötél levére, és akkor ezt dekorációnak vagy el tudjuk mesélni, hogy tényleg most nem kell tenni. Innét kezdődnek majd a szép cseppően szakaszok, megyünk tovább. Megyünk tovább. Következő állomásunk a Meseország lesz. Meseország. Ne? Bármit. Úgy kell pont csinálni, mint ahogy én csinálom, külgél lazán. Így jövünk ezelően létre. Leveszünk az alsó kőre, megcsináljuk ezeket a cseppőosztopokat, vagy egy cseppőosztopoli szóval. Aki van gép gyorsan le is fotózza, és elfogadja. Gyere! Fölfelé? Jó, hol megyünk majd vissza? Gabi a báb. Csak pont eddig építesztünk. Ez is gyorsan simítja. Na milyen? Milyen gondoltam? Kérdez ókot meg az ember. Például a nagyfehér folyás volt. Nagyfehér folyás. Ja. Hosszú lépés nekem. Két nyom, én is úgy láttam. Ne ijesztgetj. Mit egy nem is Jó, a lámpádnak kemény a fénye nagyon. jobb, mint az én. Igen. Talán nem azért. Azért nem hoztam végül, mert csak bénáztam volna szerintem az olnaggyal, de az a kicsi az meggondolandó, hogy beszerznek egy olyat. Akkor többit sem használtam. Tudom, mindegy. De egy olyat, mint amikor meg. Nézd már, világíts fel oda, abba a lukba. Hát nézd meg milyen fénye van. Van egy idő. Figyeld. Hát azért... Ott egy mocskó. Közelében nem világítunk ilyen erősen. Ez még helyen állnál, arra világítok volna. Ja. Meg nem azért, hogy teljesen gyors. Ja, lényegesen erősebb. Igen. Most úgy kell, hogy működik. Működik. Ő kellett hozzá, hogy megmondja. Nem hangzik a nagyon jól egy őszájjal. Dehogy nem. Figyelj, lemegyünk és ez onnan lecsúszik, és az a pont beesve, hogy jünk. Fehér olaj, fehér folyás. Férfiaknak szemes túl. Az a jel, hogy arra kell menni. És férjed le mind. Ezek a morzsák. Pont így kell csinálnom, hogy én azt mondtam. Most, hogy mit mondok? Ja, De gyorsabban volt. Igen, hogy gyorsabban. Azt mondta, hogy lazán. Lazán. Ahogy villog a kék. Az jó. Az nem baj. De most sötétben is vesz valami? Hát amit vesz, nem tudom, ezt majd megnézzük. Gépen. 50/47, 50-en mentek le és 40-en jöttek vissza. Tényleg az ott tettem egy Jó van. Nem, ez a vérnyomás. Ja? Gyümök. De az is lehet, hogy 47/50, és akkor többen jöttek, mint lementek. Tényleg.
bejöttek. Vigyázz a fejedre. Oké. Igen. Gyere, gyere. Hasonlít vagy háttal? Le, buksit, lehúzza. Lehúzza. Cseppkövet Van megfejeli rajtam, szét. Van rajtam. Igen. Gyere, lejjebb. Akteleken állítva úgy vezetnek tudás, hogy fogak nélkül az ember csak egyszer verik le is. Igen. Utána már megtanulja a kézilámpa. Gyere, menj lejjebb. Világítottam, mint csak. Ki az a negyedik aki? Zolt. Zoltán! Nem egyenesedik fel, nem egyenesedik fel. Fejed lehúz. Beljebb, még beljebb jön. Ki van a még vissza? Kati Kati, meg Gabi. Gabi. Kati és Gabi. Világos, ki bajunkban. Ezt a helyet úgy hívják, hogy Meseország. Miről kaphatta a nevét? Mesése szép volt, igen, meseszép. Itt már megjelennek azok a függőleges cseppkövek is, amelyet az ember úgy szeret nézegetni. Ezekből is elsősorban a szalma cseppkövek azok, vagy spagetti cseppkövek, amelyek látványosak. Ezek egyformán vékonyak, és minden függőcseppkő belül üresek, ugye? Tehát a kisajtolódó víz, hogy lecseppenik, mindig ott megy végig, majd mint egy szívószálban, és mindig berak egy kis vízgyűrűt, egy kristályt, és akkor a függőcseppkőben belül van a vízvetőjárat. Aztán, hogyha itt máshol is könnyezik a kőzet, akkor ugye lent, Gabi, lent, Le a fejed. Le a fejed. alacsonyan. Ne félj, laplapon. Legnagyobb emberünk van hátul, szegény most ő neki kényelmetlen, csücs le popira, hogy mindjárt megyünk tovább. Mi arról tudtok jönni? Vannak gyönyörű cseppkőzászlóink. Ott látod, hogy egy nagyon szép cseppkőzászló. Illetve ott az oldalban is van egy cseppkőzászló, aminek a fantázia neve elefántfül. Elefántfül. Szép állócseppkő. És ez csorban álló cseppkövek úgy össze vastagodnak? Vagy hogy alakult ki ez? A zászló? Az a zászló, igen. A zászló feldeleputású helyen. Tehát amikor így, és akkor szivárog a víz rajta, elindul a víz, és akkor utána. Meg olyan, mint egy cseppkő kígyó tekeregne itt. Tehát a zászlónak vastag, de lehet, hogy kezdetben zászló volt és megvastagodott, de olyan, mint egy kígyó tekeregne fedne mennyezeten, ugye? Cseppkő kígyó. És ez mennyi idő alatt nő meg? Konkrét azt tudok adni, tehát biztos, hogy esete válogatja, de van a barlangba beállítva hidrogén stabilizátor vizsgálat. Megint olyan, hogy ebben nem menjünk bele. Csepegéses vízből nézzük. Más a téli csapadéknak, nyári csapadéknak a izotóp összetétele. És ennek keretében elvittek egy cseppkövet is, bevizsgálták. Nem Magyarországon, I think sápész, se az elvileg senkinek. Ezt Indonéziában, egy szigeten, tehát olyan kutatólabor van, ahol ezt érdemes. Tehát nagyon-nagyon vékony metszetet csinálnak belőle, és ezt a vékony metszetet megfúrják a cseppkőben, álló cseppkőben, mint a fát, amikor elvágjuk, évgyűrűk vannak. Most ez nem évgyűrű igazából, hanem bizonyos korszakoknak a gyűrűi. És ezekből mintákat vettek. Azt szerettük volna, hogyha ez a minta mondjuk olyan 10 000 éves. Sajnos nem sikerült a mintavétel. A minta 135 000 évvel ezelőtt kezdett el keletkezni, és 125 000 éves korai keletkezett időszámításunk előtt. 20 centit 10 000 év alatt önt. Egy cseppkő? Hosszra. Az durva. De akkor itt vannak ezek a, Ez nagyon régi. amit a 10 cm-es is És nem biztos, most nem biztos, hogy 50 000 éves, mert lehet, hogy 50 000 évig nem is képződött, hisz voltak itt jégkorszakok is. Tehát ugye ezeket is figyelembe kell venni. Tehát hány jégkorszak és hány felmelegedési időszak volt. Az oké.
1990-ben kezdődtek magák a feltárások, és hát a napjainkban is tartanak, úgyhogy a barlang jelenlegi hossza elhagyta 6 kilométert, és mélysége 135 méter. Egy képzőményről nem beszéltünk, még van itt egy szép kis állócseppkő. Ennél kicsit kisebb volt az, amit mondtam, 135 méter. Ez egy külön fantázia nevet kapott. Kati, látni hátulról? Igen. Ki hogy nevezné? Jó, Állócseppkőnek. akkor megvan. Igen, ez mint hogy elefántfül vagy valami. Már hangzatos. A sugok. Esetek 30%-a süvegcukor, 25%-ában Lenin mutatója a Csili Baba című filmből, és angyalka, meg nem tudom, tehát olyan voltak ilyen fejkedős asszony. Én másképp szoktam nevezni a túrát, azt, tehát mai túrával ellentétben, tehát mindenki nagyon feszült a kis cseppet figyel. Azt figyeltem meg, hogy Fajkoskedő másik főleg, a szín és a hangskála különböző fogát mutatták be. Színben az egyre azt tudja a rögvörösig, magban pedig a halkaszajtól a lóvilik vissza hangokig is képesek kiadni. Ezért, csak is ezért, lányok öröményekkel ezt értem meg. Képzelni. Okay. Utunkat folytatjuk. Szeretnénk menni még ide, még vissza a függőkert, a barlang eddig is megjátszott tervben. Nem sokkal megkövetkezik. És tényleg Bőven még bizonyos szintet teszünk meg. bele látszik a tényleg Lukasban is. Ugye? Hát nem hazudok én. Nem. Igazat mondok. Ha mondom valamit, legalább igazat mondják. És ezek, amik ilyen vékonyabbak, Azok nem, tehát azon már oldalt is folyt, de valahol, tehát hogy elkezdett nőni, tehát akkor is volt valami vizet olyan. Merre menjünk? Sor vége. Gábor. Az a baj, hogy most vagyok itt először és nem. Hol a luk? Láttok-e lukat? Merre Van menjünk rossz Gábor? föl. Igen, az praktikus lenne, de annyira nem. Vagy itt visszafelé volt egy másik irányban. Visszafele ott van egy átjáró, igen, nagyon jó, ott az állatnál jutnánk le, de a mi útunkat a szülőjükben folytatjuk. Szülőjük. Ez már jó hangzik. Alakja hasonló, mint amit egyszerű művész a Renault-ra alkotott, emblémára. Igen. És mivel feszült figyelemmel vagytok, azt arra kérem mindenkit, hogy oda az oldalba helyezkedjen, mert félkör így. Mindenki dögjenek ott az oldalra. Nagyon jó, itt Kati is látni fogja, Kati is látni fogja, Kati is látni fogja, és Gábor is látni fogja. Oldalba bedőlünk, feszülten figyelünk. Itt a szülőjük! Tényleg. Jó. Aha. Bizonyos instrukciókat el kell mondani hozzá. Ugye a születés pillanata az a kijövetelt jelenti majd, tehát ezt most megelőzi a bemenetel. Nem mutatom, hogyan praktikus csinálni. Ide állok páros lábbal, elkezdem a tőletek távolabbi lábamat, húzza így mondom, mert ha jobb lábat mondok, nem mindig világ. Ezt a távolabbi lábamat elkezdem bedugni, ezzel egy menetben lerakom a bal kezem ide. És a két lábamat, tehát kifeszítem a combomat, így állok, egy kézzel. És a két lábamat pedig lerakom, tehát nem kell ennyi ideig megállni, egyből be lehet ugrani. Egymás mellett van két luk, ez egy kicsit szűk. Ebben semmiképpen ne hatoljatok be, csak ide. Még egy fontos tanács, én itt leszek hátul, majd van egy létra, innét figyelek benneteket és akár segítek, hogy egyszerre egy lukot csak egy valaki tartózkodjék, mert másképp kényelmetlen. Jó? De... Gyere, Rami! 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 Fejjel előre esik? Ez az, nagyon jó! Nem hiába ötös ez a lány tornában. Most a balt is, Ramikám, hát a balt is, hát meg a balt és bal lábat is. Egyszerre a kettőt. Rúgja! Ügyes! Ott egy lányos csinálja. Rácsolja ide, ügyes! Másik oldalon. És most te parány édesanyja, benn vagyok. Ez az, gyerünk! Ez nem őszinte. Nem őszinte. Úgy csinálj, mint aki élvezi. Jó!
egész Ugye, halkit hogy lyukat fölpakolgatta, is. egyébként nézd, halkit fölpakolgatta, biztosan mindent. Ez egy könnyű, hogy teszik el söröt. A sörös lyuk. Nem melegszik fel a sör legalább. Igaz. Meg a bor se jut annyira. Jó, de mikor kimentél akkor. Hol a kezed tedd le? Ott egy Megint olyan időt van rá. ott van. Igen, nem mindegy. Kicsit félreoldalt, ez úgy. De rajtad úgy áll jó, máshogy nem lehet a fejed. Nem legyen. Bekenjük sárra? Jó. Annak a izék, az jó jönnek a... Na, egy közöset. Ez az kell majd a képek közé. Ne, kezed vedd. Nem, benne van a közben. Kezed engedd le, mert nem lesz jó így. Sír. Jó volt a kép? Aha. Majd dobd már Facebookon, hogyha felregisztrálok. Majd egyszer. Nem most. Kimentek a többiek már. Megszöktek. Láttam, hogy leugrott kb. Erika nézek a Erika. Ő is meg. Sanyi várban széles. Az ő vállán széles. Látod itt a lányt, hogy ez a hol van mondjuk én is, és ez megvárt itt tőle. Ó! Mint a magyarban. Városnál megindította, és már nem is vár. No. Ja, bocs, ezt nem várom, nem megfogni. Anyu, De hányszor lehetett hajtogatni. Erika, fordulj így. kikerekedett a személy, és úgy néznek. Isten jó. Most lenézem. Jöjjön közben, hogy nézek mindig. Jövök. Olyan távolságból tartasz, mindig kész Erikától? Nem, csinálok egy képet. Lajos felkészül. Én már fel vagyok. Erika jön, Lajos felkészül a behangolásra. Hát ezt mondom, én nem Ez csúszik. Kezet leved. Kell volna tenni a lábat. Városlábban, a ballábát is ide nyújtja. Kezet le kell tenni oda. Ja, most Nem, mi? azt mondtam, hogy visszamegy. Na most újra városlábban. mind a két lábodat engedte hát. Nem tudik. Még leesek. Hát persze, hogy leesek. Ez a lényege. Hát többiek is leestek, de más sülőben nem megy. Jó, és most merre? Hát most is itt visszágast a seggere, itt előttem így. Aztán majd csak beüt ide. Ne, Lajos, nem menj még! Lajos, várjál még egy kicsit, hát jó lesz neki. Mennyi egyszerű lenne a névnél is, amit csinálsz, tehát most itt kicsit fölegyenesedni, tehát nem abból a szögből, mint a sögetűt, hanem az egyenes egy perc. Nem bedőlni, nem a lábad között nézel át ide. Nekem is mindig ezt csinálja. Lábad között hozzá. Két lábodon, megfogod, leteszed és Most sarokból nem lettem. Tusis. hát gumicsít Le kell tenni a kezed. Lelkesedésre kompenzálni. A bal kezed le kell. Oda kell tenni a bal kezedet. Várjál még. Ahol ki van fehér. Tartsd magad! Nem is kell. Gyere Lajos, gyere! Lehet. Lajos nem ütő hatol, Ő behal. Ó? és Lajos benne. Lajos benne van. Gyere. Ide kilép, ez az, add a lábad. Ide, még. Ez az, szuper. Az is. Kérem a következőt. Jön. Sándor, Sanyi! Sanyikám! legalább a bőrödet leúszod. Nem, a loganvécet tapiszkálgatta itt a kő. Neki, jobb láb, ide, jobb.